Az együttes 20. évfordulója alkalmából vagyunk most itt jelen. 94-ben alakult helyi fiatalok kezdeményezésére. Az én feladatom az volt, hogy formába öntsem, egy valamilyen egyesületi vagy valamilyen formát találjunk. Így a terület, a Kismakkos, a falu határában levő kis terület alapján kapta az együttes a nevét, egy szavazással döntöttük el, és elég furcsának tűnik egyesek szemében, de Kismakkos nevet kapta az együttes, és 94-ben a helyi szüreti felvonulás tiszteletére kezdtük el, hogy tanuljunk meg egy autentikus néptánccal végigvonulni a falun, megmutatni azt, hogy van szakmai háttere is az együttesnek. Akkor, amikor arról beszélünk, hogy Kismakkos Néptánc Együttes, akkor milyen átlag életkorú emberekről beszélünk, vagy mi a tólig határa, ameddig mondjuk valaki néptáncolhat? Igazából az általános iskolás kortól a felnőtt dolgozó korosztályig, tehát gyakorlatilag nincs felső korhatára, és az együttesben meg is fordultak már dolgozó fiataloktól kezdve tényleg iskoláskorú gyerekekig. Hogyan jött az ötlet, hogy néptáncgála legyen Gáltéron? Tulajdonképpen az ötlet nem tőlünk származik, vagy nem tőlem, hanem az elődeinktől, hiszen ez már a 20. És tulajdonképpen én úgy tudom még csak hallomásból, mert én akkor még csak utánpótlás korosztály voltam, hogy egyszerűen meg akarták mutatni a fiatalok, hogy ők ezzel foglalkoznak, hogy lássák a szülők, lássák az érdeklődők, hogy mivel töltik a szabadidejüket. Így lett a tavaszköszöntő 1995-ben először, és azóta töretlenül minden évben megrendeztük. És hát most elérkeztünk a 20-hoz, ami azért egy igen szép szám, főleg egy ilyen kis lélekszámú település életében. Ez egy nagyon nagy megmozdulás, annál is inkább, mert a Kismakkos Néptánc Együttes így vagy úgy szinte a legtöbb család életébe beköltözött már az elmúlt 20 évben, és mivel erre a 20. évfordulóra az összes eddigi táncos meghívót kapott, így ők jöttek gyerekestől, családostól, és talán ennek is köszönhető, hogy ekkora tömeg, bár ezek a rendezvények mindig nagy népszerűségnek örvendenek nálunk.